hozzám aránylag közel, ha nagyon előre eldobom, akkor elmegy előre a lazítás. Hát ez is nagyon jó lefele csorgó víznél, amikor állsz egy kicsit egyenletesebb víznél, és bukik le a víz, rengeteg ilyen szituáció van, akár a baramon, akárhol, és hogyha jó helyre beteszed ezt a lazítást, ez már sok volt, akkor tud szépen kihúzni belőle a gyorsuló víz, és nagyon jó, nem szántja a légy a vizet. Akkor ez egy nagyon hasznos dobás. Hát elméletileg sokan mondják, hogy nehéz megtanulni, de szerintem nem. Tehát, hogyha ez megvan, eldobom, picit vicc, hát igen, lelassítani nem tudom. Eldobom, és így picit aláütök. Tehát így leütök. A Sexy Loops-on is ilyen lefelé mozgató, ez is működik, tehát ki kell találni, hogy kinek mi a jó. Hát ez egy nagyon jó laza zsinóros dobás. Aztán vannak ezek a különböző mendek, amikor keresztbe folyik a víz, mondjuk egy szituáció, balról jobbra folyik a víz, és középen van egy gyorsulás. A túlpartot akarod megdobni, értelemszerűen középen, abban a pillanatban, ahogy a gyorsból beleesik a víz, itt elkezdi meghúzni, mindegy, nem tudom megcsinálni, így meghúzni, és abban a pillanatban jön ki a légy a lassúból, ami ugye nem kívánatos. Tehát itt egy ilyen oldalra mozdítással, ez ilyen levegőbe csinált Arielment, ezzel nagyon szépen ki lehet ezeket küszöbölni. Itt is az van, minél előbb, a dobás befejezése után, minél előbb csinálod a mozdítást, annál előrébb kerül a dolog, minél a hurok, vagy az ív, minél később, annál közelebb van hozzád. De ez is tipikus, állsz egy vízbe, ott a túloldal nagyon lassú, kiváló dobások, ezeket nagyon jól lehet használni. Tényleg, és hát ugye amekkorát szinte akarsz. Természetesen bele kell kalkulálni, hogy én körülbelül oda akarom eldobni a legyet, erre a távolságra, akkor nekem kell, hogy plusz zsinór legyen, és túl kell dobnom, tehát túl dobok, és kihúzom, bocsánat, ez most egy másik volt, igen, tehát kihúzom, vissza, tehát ehhez itt elfogyott a zsinór, muszáj, hogy ez most egy jobboldali helyzet, jobbról folyik a folyó, szerintem kiválóan használható dobások, és aránylag könnyű kivitelezni, eldobott spitz oldalra leteszed, eldobott spitz oldalra leteszed bármilyen irányba, és tényleg jó, hasznos. Az egyik legnagyobb ilyen, vagy a legjobban használható, az a reach cast. Az azt jelenti, hogy nagyon sok helyzetben tudod használni. Keresztbe folyó vízen, hosszába folyó, minden helyzetben használható. A lényeg az, hogy itt is az van, hogy tegyük föl, jobbról balra folyik a víz, itt a közelembe gyorsabb a víznek a folyása, szeretnék oda a lassú részbe letenni egy legyet, hogy lehetőleg egy pillanat alatt ne kezdjen kijönni, mivel így a víz elkezdi kihúzni. Ez szerintem egy nagyon egyszerűen megoldható dobás, kis gyakorlattal. Itt is ugyanaz van. Rövidíti a zsinórt. Különben arra is jó, hogy ha valaki dob, mondjuk az Ipoly parton, és látod, hogy túlságosan elindult a légy és a bozótba fog kikötni, akkor egy ilyen mozdulattal nagyon szépen vissza lehet húzni. Tehát a reach cast. Eldobod a botot, és kifekteted a zsinórt oldalra. Teljesen a botot, most persze itt lehet megint variálni, hogy mennyire teszem ki lehet így tenni. És itt, ebbe a részbe, itt jön a gyorsabb víz, hozza vissza a zsinórt, és a légy még mindig nagyon sokáig megáll, és csak most mozdul meg. És ugyanez ugye a túloldalra is eldobod, szépen kifekteted. De ha fogod a zsinórt, és így dobod, akkor nagyon lerövidíti a dobást. Tehát a dobás pillanatában ki kell engedni, és kifut a kezedből. Így tudod nagyjából a helyére dobni. Nagyon jól használható dolog.
lehet ebbe egy kis ilyen kis fejlesztést is tenni. Kidobtad, ugye vízbe van a holmi, szépen egy kis zsinort visszahúzol, fogod, és a zsinór irányába a legcélszerűbb, csúszik a fű, tehát a zsinór irányába a legcélszerűbb, picit fogom csinálni, egy gyönyörű kis orsódobással még jobban rá tudod dobni a folyóvízre, úgyhogy rengeteg ideje van a légynek, hogy a lassúba megálljon. És tényleg sokat számít. Pisztráng az, nekem a tapasztalatom azért az, ha ott van, az pár másodperc múlva feljön, sőt van, hogy a húzott légyre indul meg, viszont a pérek, főleg így úgymond a délvidéken, meg Szlovákia, ott azért nem így reagálnak rá. Tehát ott nekik kell az idő, hogy szépen. Akik a szánon horgásznak, azok tudják nagyon, hogy ott milyen fontos. Ugye a laza zsinort még lehet egy nagyon egyszerű dologgal segíteni, minél hosszabb előke. Csak a célzást nem tudod rendesen megoldani. Meg még egy, nekem ez a véleményem és a tapasztalatom a rengeteg, tehát a 99%-os száraz legyezés. Látom itt, azt hiszem a Manic utcán is láttam, egy normál előkénél, most én nem is használok 2,70 méter, max. 3 méter, én nem használok hosszú. Nem tudok vele célozni, és nincs rá szükség. Tehát mindig meg tudom fogni a halat, jó, persze egy jó nimfás az 5-ször annyit fog, ugye Tibi? Nem, biztos. De. Na mindegy, én azt mondom, hogy ha ezt is megnézitek, tehát az, hogy ez a zsinór végén, hogy ez 50-es damil, szerintem ez nem jó. Ez nem jó. Ennek mindig meg lesz a hullámosodása, szinte soha nem lehet egyenesre kihúzni. Én magam kötöm az előkéket, ez egy 35-ös nyíl egyenes. És bőven eli. És ez nem adja át az energiát. Ez egy kicsit szerintem tévedés, hogy majd azért kell ennyire vékonyodni. Nem adja át, főleg, hogyha hullámos marad, mert vastag, képtelen, hogy átadja. Nem, és nem lesz vele jobb a dobás. Tehát ezek a dobások, gyönyörűen kiterül egy ilyen előke, egy olyan meg főleg egy kicsit hidegebb van, ilyen, mint a rugó acél. Szóval, igen, akkor jó, tehát beszéltük, tehát ez a Ricsk, ez egy kiváló dolog, oldalra kiteszed a cuccot, és hogyha még több zsinort akarsz, akkor így rádobod, és folyamatosan lehet, de természetesen, persze, hát egy ilyenre nincs, ez már extrém, erre így nincs szükség, de közben vegyük azt, hogy ugye a víz az mozog, és hozza le a legyet meg a zsinort. Nagyon jó pofa kis dobás, hát ezekkel ilyen túl nagy távolságra nem lehet dobni, de ugye a száraz legyezésnél nincs is erre szükség, amikor így a végét a dobásnak bekanyarítod. Tehát a zsinór előre áll, a légy meg jobbra van. Ezt úgy lehet kivitelezni, ezt jobbra-balra meg lehet csinálni, tulajdonképpen egy picit fonákdobásból, így leteszed, és még ha ez egy jól sikerült dobás, mondjuk ott a sarokban van egy kis lazaság is, ezek akkor jók, itt is van olyan, hogy beledobod a túloldalt, van egy húzósabb rész, hogyha ezt a részt beledobod a lassúba, és ott már mondjuk egy picit húz a víz, akkor tökéletes, mert nagyon sokáig tudja a legyet húzás nélkül vinni a víz. Ennek a kivitelezése ez úgy néz ki, hogy egy oldalmozgás is kell a botba, illetve egy forgatás is. Ez egy erőtlen dobás, hogy így mondjam, tehát nem sok erőt viszünk bele. Ez a lényeg. Elindítom oldalra, és közben forgatom a botot. Ha ugye nagy, akkor ki fog egyenesedni, el kell találni, lehet célozni a vízre, ez teljesen szépen derékszögbe kifordul, és hát lehet ezen is, hogy ne derékszögbe, hanem egy kicsit jobban nyíljon ki. Ez sok gyakorlás, meg érezni kell, de nagyon hasznos. Nagyon hasznos kis dobás. Így. Itt is azt sem fogom, elindítom a dobást, és oldalra is húzom, és közben forgatom. A forgatás szűkíti be,
és az oldalra húzás adja meg neki, hogy távol maradjon a légy. Szerintem ez nagyon jó kis. Megnézem a puskát, nagyjából igen, hát ez a dobás is használható, ritkán használom, tehát ugye a legjobb dolog, ami hogy a légy közelében legyen zsinór, ami a legnehezebben kivitelezhető. Van erre egy ilyen módszer, hogy megpróbálod így a loopot beledobod a földbe, bocsánat, a vízbe, rádobod a vízbe, és akkor tényleg a végén keletkezik egy nagy célzást, ezekkel nem lehet kivitelezni, de az a lényeg, hogy nem azt nézed, hogy hova szeretnéd a legyet, hanem előtte 2-3 méterre próbálod letenni a legyezőzsinót, és gyönyörűen ott lesz a végén a laza. Nagyon jó kis dobás, limányos vízbe is, mikor például az a tipikus, mikor kő van és középen áll, két oldalt húz a víz, a végén kicsit kavarog, és akkor oda egy ilyennel beteszed, és van ideje, hogy szépen majd eldönti, merre akar menni, és kiválóan viszi a víz húzás nélkül a legyet. Hát nem tudom, nagyjából szűk helyeken van egyfajta dobás, ezt mondjuk így nem beszéltük, hogy erről mondok 2 mondatot is, de amikor fák közé kell dobni, illetve két oldalt fák vannak, egy nagyon jó dobás, amikor megforgatod a botot, tehát mind a két irányba dob. Ezzel azt lehet elérni, mondjuk tegyük föl, arra akarok dobni, akkor megnézem, hogy ugye ott a két fa közé be tudom dobni, és akkor nem fogok beleakadni, mert ugye erre sokkal jobban célzok. Akkor itt szépen le lehet tenni a legyet. Tehát ez is egy nagyon praktikus dolog, természetesen nem csak száraz legyezésnél, akár streamerezésnél, nedves legyezésnél. Hát nagyjából ennyi lett volna így, amit akarok, egy pillanat. Hát egyszerűen meg kell tanulni, hogy a szűk lúpokat, hogy tehát nem azt mondom, hogy tűhegyes, de az, hogy szépen haladjon, menjen, amíg megy a légy, az megy a helyére, akármit csinálhatsz utána a zsinórral. Tehát ha belegondolsz, ugye eldobom egyenesen, itt mozgatom, de a légy akkor is egyenesen megy le, és tökéletesen megy a helyére. Tehát ezen már volt vitánk valakivel. Én azt mondom, amerre a végén halad a spicc, arra fog menni a légy is. Persze most bele lehet kötni, hogy nem így van, vagy úgy van, mindegy, de működik. Olyan, mint a locsoló slagból, mikor megy ki a víz nagy. Amikor húzod, úgy változik de itt a légy a végén mindig egyenesen megy. Tehát akármit csinálok, gyönyörűen kimegy a helyére. Nagyjából ennyi, srácok, aztán hogyha van, hát ezek nagyon hasznosak. Én megköszönöm, mindegy. Tehát ez, és akkor ez egy ilyen irányváltásra tökéletes, de hogyha egy pici, keskeny, itt a pár méteres a patak, és ugye oldalról horgászol, hát így beejted, akkor az szinte biztos, hogy itt a patak szélén áll a víz, vagy lassabb, és elkezdi húzni. És akkor lehet egy picit ilyen, nem tudom, hogy sikerül-e, tehát fogod, és egy kicsit így eldobod oldalra, tehát dobsz egy egyeneset, és utána egy snappet beleraksz, és gyönyörű szépen tehát patak irányába teljesen beáll a zsinór. És ez kimondott ilyen rövid dobásokra. Így. És akkor mégiscsak többet fog szépen egyenletesen menni a légy, mint egy ilyen egyenesnél, mert majdnem biztos, most tök mindegy, melyik irányba folyik a víz, hogy elkezd kisodródni. Tehát egy ilyen. Tulajdonképpen ez ennek a finomított változata, ennek a erőtlen ilyen hanyardobásnak, vagy nem is tudom, ezeket minek hívják, ki tudja ezt amikor így kiforgatod a végét. Ez valami underpower, vagy curvecast. Igen. Tehát ez így a levegőbe, hogyha így dobsz egy egyeneset, és
így megcsinálod így a egyenes, és egy ilyen snap, tehát így kinyomod így oldalra. Persze ez már túl erős, tehát ahogy mutattam, így rá lehet ejteni. Hát ez nem akar sikerülni, de tulajdonképpen jó, mert itt a patak széle, jó sikerül. A korponál horgászunk, ami látok 2 méter szép. Csináltam így a fűre egy ilyen kis dolgot, van rajta egy 5,5-ös tungsten, tehát olyan le van mérve körülbelül majdnem 1,4 g így a súlya. Még azt mondom, hogy elég nehéz is. Most ez így, ugye, hogy kapcsolódja kicsit ahhoz, amit a Józsi mondott, hogy a Józsi úgy kezdte, hogy ugye a száraz legyezést azt tekinthetjük ilyen non-kontakt legyezésnek, ugye, mert hogy ugye az a célunk, hogy egy minél szűkebb lúpot dobjunk, és ugye a legyező zsinórnak a tulajdonságait használjuk ki ahhoz, hogy a csalit eldobjuk oda, ahova szeretnénk. Na most ugye tételezzük fel azt, hogy a esetek legnagyobb százalékában, amikor legyezésről beszélünk, meg legyes dobásokról, akkor a csalinak szinte semmilyen önsúlya nincsen. Tehát, hogy a száraz legyekre gondolok, meg mondjuk akár nedves legyek, bármi, tehát nagyon-nagyon picike az önsúlya a csalinak. A legyező zsinór megcsinálja helyettünk azt, hogy a botot és a zsinórt használva, hogy el tudjuk juttatni a csalit oda, ahova szeretnénk. Most amikor súlyozzuk a legyet, akkor kicsit ez a dolog felborul, mert hogy ugye azzal, hogy a csalinak van egy saját önsúlya, hogy ez egy külön életet fog élni, és ezt ugye már szerintem mindannyian tapasztaltátok, amikor a halat egy kicsit lejjebb sejtjük, egy picit lejjebb, mélyebben szeretnénk horgászni, tehát hogy én is azt hiszem és vallom, hogy a legyezés szerintem akkor a legszebb, meg a legeredményesebb, amikor felszín közelébe próbálunk horgászni, felszín közelébe táplálkozó halakra, de hát van olyan, hogy a hal lejjebb van, és ugye leszeretnénk hozzá jutni. És mivel a csali, ugye, ahogy mondtam, itt tényleg egy ilyen önálló életet él azzal, hogy én megmozdítom a botot, megmozdítom a zsinórt, ugye ezt szoktuk érezni biztos, hogy ugye azonnal elkezdi rángatni a légy az előkét, mert hogy ugye saját sebessége lesz a csalinak. És ezért ugye nem mindegy, hogy milyen dobást választunk. Na most úgy szeretnék haladni, hogy így közelebbre, tehát azt mondom, hogy most a legyező zsinórt is használva természetesen, tehát hogy most nem a klasszikus, vagy most már ugye nagyon népszerű a francia vagy európai népfázásról beszélek, hanem azt, amikor a legyező zsinórt is használom ahhoz, hogy eldobjam a legyemet. És ugye a dobásunknak van 2 síkja, tehát van egy vertikális síkja és van egy horizontális síkja. Most a legeredményesebb dolog, amit tudunk arra használni, hogy az ember egy súlyozott legyet eldobjon, az az, hogy ezt a kettőt összekapcsolom egy dobáson belül, és a hátralendítésemet azt ugye ebbe a horizontális síkba helyezem, tehát hogy úgy mondjam, egy ilyen ugye ovális, vagy egy oval castnak hívják ezt angolul, tehát hogy egy ilyen ovális pályán próbálom eldobni a csalit. Tehát a hátralendítésemet azt oldalt csinálom, az előrelendítés pedig a bocspic felett, tehát hogy ott marad minden úgy, ahogy volt. Most ilyen ormótlanul beesik a csali, de hogy elérem vele azt a célt, hogy eljuthatom oda, ahol szeretnék vele horgászni. És onnantól kezdve ugye a horgászatom, tehát az, hogy akkor rögtön kontakt horgászattá változik, hiszen a csalinak a mozgatását is úgy végzem, hogy behúzom a zsinort. Természetesen folyóvízen, hogyha horgászik az ember, ugye el tudom dobni úgy a legyet, hogy kihasználom a víznek a mozgását, sodortatom a csalit, de hogy az ujjaimon keresztül próbálom érezni azt, hogy mit csinál a csali, és hogyha kapásom van, akkor annak megfelelően vagy behúzok, vagy megemelem a botot. Tehát hogyha mondjuk ilyen tisztángos pecáról vagy dumolykózásról beszélünk, akkor ugye mivel picikék a csalik, kicsik a horgok, alapvetően puha szájú halakra horgászunk, tehát hogy egyszerűen a botnak az ellenállása elegendő ahhoz, hogy a halat megakasszuk. Tehát, hogy miután érzem a kapást, ugye egyszerűen az, hogy megemelem a botot, tehát ellentartok a halnak, az elegendő tud ahhoz lenni, hogy megakasszam a halat. Ha mondjuk közelre horgászunk, tehát folyóvíz, visszatérve a folyóvízre egy pillanatra, hogy ugye 2 olyan dobás van, amit ugye tudunk használni arra, hogy egy súlyozott legyet eldobjunk. Ez az, amit úgy hívnak angolul, hogy pendulum, vagy ugye ilyen ingának tudnám nevezni. Elég idétlen, de arra, hogy egy pár méterre horgásszak és eljutassam a csalit, arra tökéletesen alkalmas. Ennek ugye annyi a lényege, hogy ebbe a 2 megállításon között, tehát a hátralendítésem és az előrelendítésem megállítása között egy viszonylag egyenesen mozgatom a bocspiccet, és a mozdulat végén egy picit megemelem a spiccet, ezáltal a zsinort és a csalit, és ugye el tudom érni azt, hogy közelre eldobjam a legyet, és beérjen oda, ahol szeretnék horgászni. A másik dolog, ami szintén nimfák
kisebb streamerek, tehát súlyozott nedves legyeket, hogyha szeretnénk dobni. Ugye a másik dolog, amit úgy hívunk, hogy tackcast, ugye angolul, ez is egy ilyen közelre történő dobás is, és nagyon, nagyon praktikus tud lenni. Tulajdonképpen a hátralendítésemet egy kicsit megnyitom, tehát hogy semmiképpen nem akarom azt, hogy szűk loopot dobjak, mert ugye ez is megint egy olyan tapasztalat, ami szerintem mindannyiunknak megvolt, amikor érzi az ember, hogy nekiüti a legyet a bocspicnek, vagy a blanknak, vagy eltöri, vagy nem tudom, én hál' Istennek még ilyenem még nem volt, de már volt, hogy akkorát koppant a légy a blankon, hogy az ember belefájdul. Tehát a tackcastnak ugye az a lényege, amit száraz legyekkel is nagyon jól lehet csinálni, hogy egy eltúlzott megállítást csinálok az előrelendítésnél. Azt a Józsi az előbb ugye érintette azt, hogy ez kicsit ahhoz tudnám hasonlítani, mint a Józsinak volt egy picit kitért azokra a dobásokra, amikor nagyon közel célzunk a vízhez, és nem engedjük kiforogni az előkét, nem engedjük kiforogni tökéletesen a loopot, és azzal azt érem el, hogy bár nagyon szűk loopot dobok, de az előke egy begyűrődve laza zsinórral fog beérkezni a vízbe. Most a tackcastnak ugyanez a lényege, tehát az ember egy elég hirtelen stoppot csinál az előrelendítésnél, és egyszerűen rúg egyet az előke, és ez garantálja azt, hogy laza zsinórral érkezzen be a helyre, és ugye a száraz legyet így nagyon szépen oda lehet dobni egy bokor alá. Most amikor a csali süllyed, mert már ugye eleve megvan az önsúlya, ugye én nem akarok egy eltúlzott mozdulatot csinálni, hanem egyszerűen megállítom a levegőben legyet, az rúg egyet, és úgy fog beérkezni a vízbe, hogy ugye azonnal süllyedni fog. Ez egy nagyon jó módszer arra, hogy az ember közelre horgásszon. Csak mondom, arra mindenképpen érdemes odafigyelni, hogy a hátralendítésemet ugye használhatom ezt az előbb említett ovális dobást, tehát az, hogy az előrelendítésemet ugyanúgy egy kicsit határozottabban állítom meg, a hátralendítést pedig elhozom oldalra, így tudom talán a leginkább elkerülni azt, hogy a legyet neki csapjam a blanknak, tehát ugye ez biztonságos. De hogyha ügyelek arra, hogy egy picivel nagyobb vagy hosszabb dobómozdulatot használok annál, mint amit használnék, hogyha mondjuk egy sima úszózsinórral száraz legyezek, tehát amikor az a célom, hogy minél szűkebb loopot dobjak, ugye azt, hogyha egy picit elkenem a hátralendítésnél, az előrelendítést pedig megállítom, akkor azt fogom tapasztalni, hogy szépet rúg az előkém a zsinórnak a végén, és ugye Csali oda fog érni, ahova szeretném, hogy érjen. Ezt mindkét irányba ugye érdemes gyakorolgatni, tehát az, hogy a tackcastot is ugye ugyanezt el tudom érni, hogy egy picit oldalra hozom el a hátralendítésemet, tehát hogy ez az ovális mozgás meglegyen benne, vagy kinyitom a hátralendítést, tehát ugye ez is egy dolog, mint hogyha most megfújja a szövet, úgy kupán vágom magam, tehát hogy ezt inkább most hagyjuk. Most, hogyha távolságot szeretnék elérni ugyanezzel a módszerrel, akkor ugye a húzást hozzá kell, hogy igazítsam ehhez a dologhoz. És akkor itt egy kicsit a felszereléssel kapcsolatban érdemes megemlíteni, hogy Tibivel egyszer már beszélgettünk erről, hogy hozott egy ilyen elég speckó problémát, amikor mondjuk több legyet használunk, tehát hogy most az, hogy több légy van az előkémen, vagy hát hogy több legyet akarok egyszerre használni, vagy egy valamit, ami súlyos, az gyakorlatilag a probléma a megoldás szempontjából nagyjából azonos. És hogy hosszú előkével horgászni, ez egy kicsit problematikussá teszi ezt az egészet, nem lehetetlen, de ami talán a legfontosabb az, hogy ezeket a dobásokat, amiket súlyozott legyekkel végzünk, és ugyanide tartozik, erre külön nagyon nem akarok kitérni, de érdemes megemlíteni a súlyozott végű zsinórokkal, tehát az úgynevezett ilyen szinktív zsinórokkal való horgászat nagyjából ugyanezt a technikai tudást vagy megoldást igényli, mint ahogy most egy úszó zsinórral próbálok dobni egy viszonylag nehéznek mondható legyet, hogy a tempó, amit használok hozzá, az kifejezetten lassú, tehát hogy a csalinak tehát nem akarom, hogy túlságosan felgyorsítsam a csalit, hiszen az lenne valahogy a célom, hogy a legyező zsinórnak a sebességét, tehát amit ugye a bottal tudok generálni, meg magával a dobómozdulattal, és magának a csalinak a súlya az nagyjából hasonló legyen. Tehát hogyha ez a kettő között óriási eltérés van, akkor ugye rögtön keletkeznek ezek az elvesztegetett energiák, és rengeteg hullám lesz a dobásunkban, nem beszélve arról, hogy csomókat fogunk dobni, és ugye még adott esetben, hogyha túlzásba visszük ezeket a mozdulatokat, akkor még le is tudjuk szakítani a legyet. Tehát, hogy ezek a úgynevezett ilyen súlyozott legyes dobások, azok kicsit ellen mondanak annak, amit ugye a Józsi mutatott be idáig, tehát ahol próbálok
egy olyan loop kontrollt elérni, hogy a szűk loopok segítségével tudok bedobni a kívánt helyekre. Tehát itt ezeket a szabályokat egy picit átírjuk azzal, hogy ugye a csalinak a tulajdonságaihoz próbálunk alkalmazkodni. És úgy próbálok dobni a legyező zsinórral és a bottal, hogy ezek a mozdulatok ezek sokkal lassabbak és sokkal nyitottabbak, hogy így mondjam. A húzást ugye egy pillanatra említettem, tehát hogyha ugye távolságot szeretnénk elérni, akkor ugye a húzásomnak a mértékét is az említett dolgokhoz érdemes hozzáigazítani. Tehát rövid és kifejezetten lassú húzásokat használok mondjuk mind a hátralendítésemnél, mind az előrelendítésemnél ahhoz, hogy viszonylag még egy nagyobb távolságra is eldobjam a csalit. Tehát, hogyha növelni akarom a távolságot, akkor itt nem azok a szabályok érvényesülnek, tehát nem ugyanazt próbálom előadni, mint majd ugye látni tudjuk a távdobó vagy a távdolással kapcsolatban, hogy hosszú és kifejezetten gyors húzásokat használok, hanem pont az, hogy inkább rövidebbek és kimértebbek, lassabbak ezek a mozdulatok, tehát hogy a dobó mozdulatnak és a húzásnak a sebessége az itt is ugyanaz legyen, mint hogyha egy viszonylag könnyebb legyet akarnék eldobni, csak hát mondom, ezt folyamatosan szem előtt kell tartanom, hogy a csali ne üsse meg a botot, ne érjen be a vízbe, tehát hogy ezt a kettőt össze kell tudnom hangolni, hogy így mondjam. És ugye ugyanezt ugye az ellenkező oldalon is meg tudom tenni, amikor az ember ezt a ovális dobást próbálja a súlyozott legyeknél a másik oldalon, tehát ugye nem a dobókezünk oldalán, akkor egy sokkal szerencsésebb megoldás az, hogyha ugye kihozom a hátralendítésemet, kihozom oldalra, az előrelendítés pedig a fejem fölött csinálom. Tehát, hogy ez egy kicsit nyakatekert, hogy az ember ugye átemeli az ember a botot a bal oldalára, mert hogy például ez lesz, mint most egy nyakon dobom magam. Tehát, hogy sokkal szerencsésebb az, hogyha az előrelendítést a fejem fölött csinálom. Tehát így. És az, hogy innen fúj a szél, nem akarom fejbe dobni magam, tehát maradok ezen az oldalon. De hogy tulajdonképpen ugyanezt csinálom nem a dobó oldalamon, hanem a másik oldalon, tehát a bal kezem felől, ugye jobbkezes vagyok, tehát a fejem fölött hozom át az előrelendítést. Nagyjából erre gondoltam ezzel kapcsolatban, és van egy 8-as felszerelés, amivel meg így a nagyobb legyekkel tehát a nagyobb legyekkel történő dobást szeretném megmutatni. Ez egy kicsit más lesz, úgyhogy nem tudom, ezzel kapcsolatban van bármi kérdés, vagy valami észrevétel. Történő horgászat, hogy ugye kapcsolódjak ehhez, most egyelőre, tehát hogy tudunk arról is beszélni természetesen, hogy nagy és súlyozott legyek, vagy csak nagyméretű legyek, amiknek ugye a légellenállása azért jóval nagyobb. Na most itt talán a legfontosabb dolog, amit muszáj megemlíteni, az a felszerelésnek az összeállítása. Tehát a legyemnek a mérete az rögtön, ugye a légy felől érdemes a felszerelést összeállítanom mindig, tehát hogy ez szerintem mindig egy nagyon fontos szempont, hogy a légynek a mérete és a tulajdonságai és a vele történő horgászat határozza meg azt, hogy hogyan rakom össze a cuccomat. Tehát minél nagyobbak a legyek, ezt akár ilyen ökölszabálynak is lehetne neveznünk, minél nagyobbak a legyek, annál inkább rövidebbek az előkék. Most a dobás komfortjáról beszélek természetesen, hogy minél nagyobbak a legyek, annál rövidebbek az előkék, és ugyanígy rövidül a zsinóroknak a fejhossza is. Tehát, hogy ugye a streameres pecánál, vagy ezeknél a súlyozott legyekkel történő horgászatnál, ezt már szerintem mindannyian megtanultátok menet közben, hogy az ember minél hosszabb fejű zsinórt választ, annál több kellemetlenség, tehát hogy annál inkább nehezítem a saját életemet horgászat közben. Tehát célszerű olyan zsinórt választani a nagyobb méretű vagy egy súlyozott légyhez is, amelyik a fejhosszal rövidebb. És ugye az előke hosszválasztás is egy kicsit hasonló ehhez, tehát hogyha a hal nem igényli, ha most streameres pecáról beszélünk, én nem vettem észre azt, hogy a halak történetesen annyira előke hossz érzékenyek lennének, mint hogyha most elkezdek a neten elkezdek információkat összeszedni erről, akkor
lehet, hogy találunk olyan írást, ami arról beszél, hogy minél hosszabb előkével horgásszon az ember, de azt vettem észre, hogy egy toll meg egy szőrcsomót rákötök egy horogra, és azt elhúzom a csuka előtt, akkor nem az előke fogja meghatározni, nem az előke hossza fogja meghatározni azt, hogy a hal el akarja kapni a csalimat vagy nem, hanem azt, hogy én mit csinálok vele. Leginkább. A előke átmérő, azt mondom, hogy sok esetben van jelentősége, tehát itt is van az, hogy mondjuk egy intenzívebben horgászott vízzel lehet, hogy egy vékonyabb előke több halat és több kapást fog eredményezni, de alapvetően, ha streamerrel horgászunk, akkor az nem arról szól, hogy nagyon hosszú előkéket kéne használni. Tehát így egy ilyen harmonikus összeállítást lehet elérni azzal, hogy egy viszonylag rövid előkét és egy viszonylag agresszívabb, rövidebb fejű zsinort használunk. Ugye ez nekünk fog abban segíteni, hogyha szél van, vagy szembeszélbe kell dobnunk, vagy ugye sok esetben az van, hogy ugye nagyobb távolságra is szeretnénk horgászni, akkor egy jól összeállított felszereléssel nagyon szépen meg tudjuk könnyíteni a saját dolgunkat, és ez egy 8-as felszerelés, amit én most használok. Én nem igazán szeretem ezeket, most egy kicsit magam ellen beszélek, én nem igazán szeretem ezeket a nagyon agresszív, rövidfejű zsinórokat, de egy kicsit, hogy kicsatoljak arra, amit a Józsi is mondott korábban az előke hosszal kapcsolatban, én is abban hiszek, hogy az ember megtanul jól dobni, tehát az, hogy kontrolláltan tud dobni, akkor nekem a kezembe adhatnak egy shooting head típusú zsinort, kezembe adhatnak egy nagyon hosszú fejű zsinort, egy ilyen átmeneti zsinort, egy süllyedő végű zsinort, tehát hogyha azokat a dobásnak az alapszabályait betartom, akkor fogok tudni vele dobni és horgászni egyben. Én mondom személy szerint, ez csak ilyen személyes megjegyzés, tehát nem releváns feltétlenül. Én jobban szeretem a hosszabb fejű zsinórokat, de ez csak azért van, mert én szeretem ezt a dobigálást. Tehát, hogy én élvezem azt horgászat közben, hogy szebben tudok dobni egy hosszabb fejű zsinórral. De nagyon sok esetben egy rövidebb fejű zsinór viszont eredményes tud lenni, tehát pláne, hogyha az ember szembeszélbe kényszerül dobni, vagy kevés lengetéssel nagyobb távolságra el akar dobni, akkor egy rövidebb fejű zsinórral lesz könnyebb megtenni. De a csalinak a működtetése az nem igazán változik a zsinór fejhoztól függetlenül. A másik dolog, ami ugye nagyon-nagyon fontos és megkerülhetetlen a nagyobb legyekkel történő horgászatnál, az az, hogy a húzásnak a elsajátítása. Tehát, hogy ez egy olyan sarokköve, vagy sarokpontja ennek a dolognak, hogy nem lehet mellette elmenni. Tehát az, hogyha az ember nagyobb méretű legyekkel szeretne horgászni, akkor tetszik, nem tetszik, meg kell tanulni a dupla húzást. Tehát, hogy ezt mindenképpen érdemes gyakorolni, mert természetesen most én el tudok dobálni egy legyet úgy, hogy most nem használom a húzást, hanem csak egy kézzel dobok. Lehetséges, természetesen, csak nagyon-nagyon fárasztó. Tehát ugye azt úgy nem látom így a szemeim előtt, hogy valaki mondjuk csónakból dobál, vagy vízből gázolva egy nehezebb vagy egy nagyobb méretű legyet megpróbál eldobni, és nem használja a húzást. Tehát, hogy ezt mindenképpen meg kell tanulni hozzá, és akkor majd így ez egy kicsit kapcsolódni is fog majd a távdobós demóhoz, ahol majd részletezzük azt, hogy az ember hogyan tudja a távolságot úgy növelni, hogy az eredményes legyen és működjön. Na most, hogyha tovább lépek ebbe az irányba, és növelni szeretném a dobótávolságot, tehát az, hogy a nagyobb méretű legyet, azt nagyobb távolságra szeretném eldobni, akkor magának a dobómozdulatnak a hosszát fogom növelni, illetve a húzásnak a tempója, illetve a hossza is szintén változik. Tehát, hogyha el akarok egy nagyobb legyet dobni, akkor muszáj, hogy növeljem a dobómozdulatnak a hosszát. És akkor azt mondom, hogy ez egy kicsit összecseng azzal, hogy amikor távolságra akarunk dobni, tehát magyarán a távdobást próbáljuk, akkor úgy tudom ezt elérni, úgy tudom azt a zsinórsebességet elérni, ami el fogja juttatni a legyemet arra a távolságra, hogy szeretném, hogy növelem a dobómozdulatnak a hosszát. Egy hosszabb dobáshoz ugye hosszabb dobómozdulat kell, és van olyan, hogy mondjuk csónakból horgászva szükséges, vagy egyszerűen eredményesebb az, hogyha az ember ugye el tud dobni 20 plusz métert, vagy még nagyobbat. És ezt ugye mind a húzással, mind pedig a dobómozdulatnak a hosszával növelni. De hogy egyébként egész jó távolságokat el lehet dobni úgy, hogy függetlenül attól,
hogy a légy mekkora. Ez most egy ilyen régi csukás légy, amit levágtam, tehát a horog ugye nincs rajta, egy ilyen közel 20 centi, viszonylag nagy a légellenállása, ez egy könnyű légy, tehát hogy, és ez egy úszó zsinór, viszonylag nagyobb fejhosszal, tehát hogy láthatjátok, tehát, hogy nagyon nagy erőfeszítést nem kell tennem azért, hogy a felszerelés eldobja a legyet. Tehát, hogy egyszerűen ezek a botok, ezek a zsinórok már tudják azt, és tehát mindig a zsinór az, ami a legyemet eldobja. Illetve természetesen én csak úgy értem, hogy a zsinór van kialakítva arra, hogy lágyabb bottal és egy feszesebb bottal is nagyon szép távolságokat lehet elérni, hogyha az embernek jó a technikája. És hát ez muszáj, hogy a húzást elsajátítsa az ember, mert anélkül ugye nem tudok távolságot elérni, és hogyha szélben próbálok horgászni, a húzó mozdulat nélkül nagyon nehéz a szellet lenyomni nyilván, hogyha egy ekkora légy van fel. Nagyjából ennyit gondoltam el. Olyan, hogy ezt a süllyedő zsinóroknál kihagytam, vagy bocsánat, a súlyozott legyeknél kihagytam, hogy az is egy ilyen praktikus szempont, hogy az ember, amikor ugye behúzom a csalimat és már egész közel vagyok, ugye az egy elég idétlen helyzet, hogy hát, nem tudom, én annak vagyok a híve, hogy a lehető legkevesebbet lengessek. Tehát, hogy az, hogy én a hal fejem fölött még száraz legyezve is, tehát az, hogy én 15-ször vagy 20-szor lengesek, az így nagyon gyakorlatiatlan, ráadásul meg azt mondom, hogy tényleg az eredményesség rovására megy. Most a streamernél ugye, hogyha vagy egy légy, amit bevontatok és befele húzok, ugye amikor közel ér hozzám, akkor szembesülök azzal a dolggal, a légy benn van a vízbe, behúztam a zsinóromat, és hogy kezdjek el dobni, ugye? Az, hogy most csináljak 25 lendítést, hogy egyáltalán elérjem azt a minimális távolságot, az nem feltétlenül jó. Úgyhogy olyankor lehet azt a kis trükköt alkalmazni, hogy úgy veszem ki, most ezt nem fogom tudni tökéletesen megmutatni, mert ez nincs vízünk, de amikor benn van a csali és ugye a tehetetlenségénél fogva ugye visszatartja a víz a csalimat, akkor föl tudom úgy venni az első dobómozdulatnál, hogy nyerek egy pár méter zsinórt azzal, hogy egyszerűen átengedem az ujjaim közt a zsinórt, lövök a hátralendítésbe egy picit, és utána vissza tudok dobni oda, hogy újra horgászom x méterre, ami a cél. És ugyanezt csinálom, amikor egy súlyozott légy van, ugyanezt tudom csinálni, hogy úgy veszem ki a csalit a vízből, hogy nem próbálok el csapkodni, tehát hogy ezt a beáldalobást most nem kezdem el megnyújtani arra a távolságra, ahova horgászni szeretnék, hanem egyszerűen engedem, hogy a víz visszatartsa egy kicsit a csalimat, és úgy veszem fel a bocspiccel, hogy itt közben, ahogy emelem, a hátralendítésben engedek egy kis zsinort, adott esetben, hogyha húzással veszem föl, ugye, amit ugye kérdeztél is, hogy veszem ki, tehát hogy van, hogy húzással veszem ki a legyet a vízből, hogyha mondjuk süllyed a csali, akkor ezt nem tudom megcsinálni, mert rögtön ugye azok a hullámok keletkeznek a hátralendítésben, ami tehát túl sok idő után korrigálgatni a lengetések közben, tehát akkor megint ezt csinálom, hogy egy picit átengedem az ujjaim közt a zsinort, hagyom, hogy bennmaradjon a csali a vízbe, és amikor elemeltem a teljes zsinór mennyiséget, sokkal könnyebb lesz a hátralendítésemet megcsinálni, még akár, hogyha nem horgászom nagy távolságra, akkor még húzás nélkül is. És igen, nagyjából ennyi. Igen, ezt akartam inkább, hogy amikor